Nagy szeretettel köszöntöm vendégünket itt a Rádió 1 Gong stúdiójában, Bíró Csongor Vitézt, aki megjárta a Megasztár legutóbbi szériáját, és 5. helyen végzett. Köszöntelek, Csongi, hello! Ja, köszönöm szépen, hogy itt lehetek. Remélem megengedett, hogy Csongiként Persze, nyugodtan. hívlak, hiszen ez a beceneve, de hát Bíró Csongor Vitéz nevét láthattuk hétről hétre a Megasztár című műsorban. Voltál már itt nálunk, még mielőtt az élő show ugye elindult, úgyhogy igazából a beszélgetést valahol onnan folytatjuk, és az élményekre vagyunk kíváncsi, hogy hogyan élted meg a heteket, hiszen ugye beköltöztél ebbe a Megasztár házba, és hát hétről hétre készültetek az élő showra. Hány hét volt ez? 6 hét egészen. 6 élő adás is, akkor egy hét? Hány élő? Így van, 6 volt, igen. 6 élő adás. A döntőben én már mint versenyző nem szerepeltem, de ott is egy extra produkció keretein belül vissza kellett még járnom. Milyen volt Maris Petivel együtt dolgozni, hiszen őt te választottad annak idején. Így van. Hát egyébként ennek a műsornak talán a mesterek szerepe az, hát hogy mondjam, kevesebb, mint amit talán a nézők gondolnának így kívülről. Inkább, mint szakemberek, akik segítik a produkcióinkat, az énektanár, illetve a tánctanár, így sokkal közvetlenebb viszonyban vagyunk velük. A Peti ettől függetlenül próbált, ahogy nyilván az ideje engedte, ott lenni a próbákon, próbán kívül is néha beszélgetni velem, és igazából segíteni, hogy hogyan tudom fejleszteni a produkciómat. Általában ez annyiban kimerült, hogy az oda jobban, bátyja, és akkor, úgyhogy igen, hát nem a szavak embere, de egyébként ez mindig segítettek a tanácsai. Ugye 400 versenyzők közül jutottál be a 13 közé, ugye az élő showba, ez is egy nagy teljesítmény, azt gondolom, és az elején is már a mentorok ájuldoztak, hogy hát te ott leszel a top 3-ban is akár. A dalválasztásokat közösen választottátok ki? Tehát most akkor igazából konkrétan a te dalaidat, vagy volt azért beleszólás, a kedvenceidet próbáltad, vagy erről mit lett? Volt beleszólásom, persze. Hát ez több embernek a döntése volt együtt igazából, főleg ahogy ment tovább a műsor, úgy egyre inkább már kezdtünk többet tárgyalni erről, hogy nyilván a legkedvezőbb helyzetben induljak. Hát én voltam benne, a Peti, illetve a szerkesztőm, illetve a műsornak maguk a szerkesztői. Dobtuk be az ötleteket igazából, és próbáltunk egy olyan kompromisszumot kötni mindig, ami mindenkinek a legjobban megfelel. Melyik volt a kedvenc dalod az élőadások során? Hát nem tudom, egyébként mindegyiket nagyon magaménak éreztem, és az a jó hosszú hét, amennyi időm volt ezt magamévá formálni, szerintem ez mindegyikkel sikerült. Talán, ha egyet ki kéne emelnem, hát egyet nem tudok, de kettőt biztos. A Párbajdal, Beával az nagyon közel állt hozzám, nagyon szerettem volna Charlie-t énekelni, úgyhogy örülök, hogy az megtörtént, és kimondottan jól sikerült, jó visszajelzéseket kaptam rá. A Viszlátnyár is egy olyan produkció volt, amit nagyon élveztem. Az kicsit érzelmesebb volt, szerencsére arra is sok akár AVS rajongótól is pozitív visszajelzéseket kaptam, illetve az utolsó, a Michael Jackson Man in the Mirror, az számomra a csúcs volt. Hogyan nézett ki egy hét egyébként? Ugye szombatonként volt az élő adás, egész héten erre készültetek? Meg volt napról napra, illetve időbeosztásod nagyon sűrű volt? Hát volt egy konkrét beosztás minden héten szerencsére. Mondhatni igen, minden nap készültünk. Általában élő show másnapján már egy énekórát forgattunk rögtön, vagy kisfilmet. Ez a vasárnap, hétfő, ez erre volt igazából így kitalálva. Kedden már száraz próba volt, benne a stúdióban, ott még ruha nem volt. Igazából a koreót jártuk át a színpadon, hogy is fog kinézni ez majd szombatra, hogyan lesz összerakva. Úgyhogy ilyenkor már nagyjából vágnom kellett azért a dalokat, mivel itt készült egy demo is, amit felénekeltünk. Szerdán utána jöttek online-osok forgatni TikTok videókat, Instagramra is ilyen kis vicces kis tartalmakat, csütörtökön már kamerapróba volt. Itt már többé-kevésbé az került színpadra, mint ami majd utána szombaton, tehát teljesen felöltözve minden, max a haj vagy a smink volt az, ami még hiányzott belőle. Péntek volt általában a pihenőnap, egy hetet kívül, amikor közönségtalálkozó volt, és szombaton ugye élő show. A többi versenyzővel tudtatok akkor találkozni, vagy mindenki úgymond a saját mentorátjával foglalkozott? Ez hogy nézett ki egyébként? A többi versenyzővel? Igen, hogy ugye aki a Maris Pati csapatában voltál te, illetve Pifu, igen. Johanna. Így van.
Kihagytam valakit, segíts? Ennyi, 3. 3. Igen. Jó, szóval, hogy egyébként pedig akár a Curtis, vagy Erika, vagy Gabi versenyzőivel így tudtatok találkozni, vagy el voltatok teljesen? Alapvetően ez úgy volt, ezt így le kell tisztázni. Szerintem a Megaházban a versenyzők laktak együtt, mind a 13-an, vagy hát először 12-en, majd utána érkezett hozzánk Kamilla, ugye, illetve 2 koordinátor lakott még velünk, egyikőjük egyébként színpadot is tervezett, vizuált, úgyhogy ők is fontos szereplői ennek a műsornak mindenképp. A mesterekkel nem találkoztunk olyan sokat igazából, a kisfilmforgatásokra jöttek be a házba, illetve a próbákon volt még lehetőség már bent a stúdióban velük találkozni. A versenyzőkkel viszont így, hogy mindannyian együtt laktunk, majdnem mindenkivel nagyon közeli kapcsolatot ápolok. Igen, csak azért kérdezem tényleg, hogy tisztába tettük, mert akár ez a beköltözés olyan lehet, mint egy másik műsor, amikor ugye arról szól, hogy egy bizonyos házba van bezárva X személy, de ez egy kicsit ugye itt más. Beszéljünk arról, hogy akkor ha mesterekkel nem is sokat találkoztál, de énektanárral többet egyébként? Hallottam, hogy az énektanárodról pozitívakat nyilatkoztál eddig, hogy sokat segített és sokat tanultál tőle? Így van, igen, és ezt tartom is magam. Ambrus Rita, a műsor énektanárja, aki egyébként nem soká látható lesz egy másik műsorban is, a Csináljuk a Fesztivált versenyzőjeként fog szerepelni, úgyhogy én mindenképp követni fogom. Nagyon sokat tanultam tőle, új dolgokat, úgy éreztem már az első alkalmaktól, hogy jobban ismer engem, mint én saját magamat. Úgyhogy tényleg neki nagyon sokat köszönhetek, és számomra igazából az ő véleménye is volt mindig a legfontosabb, ő volt az, aki a leggyakrabban a legközelebbről dolgozott velem, úgyhogy szerencsére nagyon pozitív véleményeket kaptam tőle is a legtöbbször. Ha már vélemények, ugye minden produkció után értékelte a zsűri, illetve a mentorok mondtak véleményt, van, aki pozitívat, van, aki negatívat. Nem tudom megkerülni a kérdést, hogy itt ugye Curtis olykor hát elég élesen kritikát fogalmazott meg veled kapcsolatban. Ezt azóta megbeszéltétek-e, vagy egyáltalán beszéltetek erről, vagy mit tudhatunk, milyen kulisszatitkot tudsz elmondani ezzel kapcsolatban például? Vagy még mindig tartod magad, hogy nem minden volt igaz, amit ő gondolt? Hát egyébként nem feltétlen szűkíteném én ezt le csak a Curtisre. Mindegyik mestertől igazából kaptam kritikákat, építő jellegűeket is, néha igazából csak szerintük csak kimondták az igazságot, nyilván ezzel legtöbbször nem értettem egyet. Egyébként senkivel sem érzem úgy, hogy rossz maradt volna a viszonyom. Igazából mindent letisztáztunk, de nem érzem, hogy bármelyik fél is túlságosan komolyan vette volna, nagyon ráfeszült volna ezekre a kijelentésekre, úgyhogy igen, kaptam a döntő után, ez megmaradt nekem egy jó férfias ölelést a Curtis-től, amiben pár bordám majdnem elroppant, úgyhogy igen, én úgy érzem, hogy jó a viszonyunk. Az egyik élő showban pedig egy saját dallal rukkoltál elő, aminek a szövegét Marics Peti írta, illetve... Marics Peti és Blanche készítették. És Blanche készítette. Ugye ez is közbeszéd téma volt, hogy akkor ott előadtad, és még nem jelent meg sehol, gondolom a rajongók is hát követelték utána akár másnap, és még azóta is, hogy mikor jelenik meg. Mit tudhatunk erről a dalról egyáltalán? Hogyan született, kicsit mesélj róla? Hát ez... Több dal is készült nekem, több ember által is, azok közül lett ez kiválasztva, kezdetleges demókat hallottam belőle, és igazából az alapján döntöttem. Ez volt az a dal, amit szövegben is tetszett a történet, illetve zeneileg is ezt éreztem leginkább a magaménak, aztán dolgozunk rajta igazából, továbbra is tárgyalunk, nyilván ennek nagyon sok összetevője van, hogy egy ilyen dal meg tudjon jelenni, mindenkinek a legkomfortosabb feltételeket meg kell alapozni, úgyhogy most ezen megy a munka, de természetesen senkinek sem érdekel, hogy ez a fiókban maradjon. Várjuk akkor a megjelenést, és hogy hamarosan akkor hallhatjuk, meg biztos videóklip is lesz hozzá. No, de ez a műsor akkor nagyon sok mindent adott neked, igaz? Így van, igen. Egyébként a legfőbb dolog számomra az az, hogy nagyon sok új embert ismerhettem meg, ezért is jelentkeztem igazából a műsorba, hogy megkapjam azt a szakmai segítséget, amivel tudok fejlődni, az én hiányosságaimat kipótolni, és ezzel a karrieremet előrevinni. Emellett pedig rengeteg ember megismert engem is,
mondhatni egy elég szép számú közönségre sikerült most szert tennem, és nyilván azon leszek a jövőben, hogy őket megtartsam, ehhez viszont hát fönn kell tartani rendszeresen az érdeklődést, különböző online tartalmakkal jelenleg ezt tudom adni, illetve élőben is tudok nekik adni egy kis valamit, ezt pedig szerintem tudod is, hogy ez milyen kereteken belül. Igen, hogyha arra gondolsz, hogy hamarosan Félegyházán, most a legközelebb. Így van, igen. Ugye? Így van. Kiskun Félegyházán láthatunk szombaton? Pontosan, 20-án. Ott lehet veled találkozni. Olyan dalok is szerepelnek most már a repertoárodban, amelyeket énekeltél a műsorban? Így van, mindenképp. Tudom, hogy most igazából a közönségemnek egy túlnyomó többsége most a Megasztárból ismer engem, úgyhogy nyilván nagy igény lesz arra, hogy ezek a dalok is felcsendüljenek, amik a műsorban voltak. Igazából ez még, őszintén megmondom, még nem találtam ki teljesen, hogy lesz, de gondoltam akár ilyen kis keretes szerkezetre is, hogy a válogatós dalommal kezdek, majd utána a Men in the Mirror-ral zárok. Ez még ki lesz találva, nyilván elsősorban ez egy adventi műsor, ami ott színpadra kerül, úgyhogy zömében karácsonyi dalok lesznek, hallgatók, de mindenképp szeretnék a közönségnek a nyilvánvaló elvárásainak is eleget tenni. Na de várj, akkor a saját dalt se énekelheted még a koncerteken? Na, ezt nem tudom, viszont az biztos, hogy az adventi repertoárban nem annyira illik bele. Közben pedig ugye hát tudjuk rólad, hogy végzős vagy, azért gondolom nem volt egyszerű összeegyeztetni, vagy hát azért meg lehetett ezt oldani, de épp a szalagavató is ugye az elmúlt hetekben volt, ahova hát becsöppentél és ott voltál, jelen voltál, gondolom nagy örömmel fogadott az iskola és az osztálytársak is szurkoltak neked. Így van, igen. Egyébként egyszerűbb volt összeegyeztetni, mint talán azt sokan gondolják. Nagyjából olyan 1-2 hónapot hiányoztam, és egyébként mindenki nagyon támogatóan áll ez az egészhez, és annyi minden nem is történt, amíg nem voltam ott, úgyhogy abszolút nem mondanám, hogy le lennék nagyon maradva. Azt hiszem 2 dolgozatot kell bepótolnom, meg németből kell egyszer felállnom, úgyhogy ez teljesen egy megugorható akadály, és nyilván mindenki nagyon örült nekem, jó volt újra látni számomra is mindenkit, és meglepő volt számomra, hogy milyen közelről követték a műsort, nyilván egyből jöttek, hogy neki kellett volna kiesni, ez ilyen volt, ő ezt mondta, úgyhogy... Mondta a forgatókönyv, igen, volt miről beszélgetni. Megnyerni, ugye? Ha már itt tartunk tényleg, ugye, hogy a döntő előtt estél ki, te egyébként kinek szurkoltál a műsor legvégén és az utolsó adásban? Kinek? Hát az más téma, hogy kinek szurkoltam, igen, illetve hogy szerintem kinek kell megnyernie. Számomra már az nagyon hamar egy forgatókönyv volt a fejemben, hogy a Lengyel Johanna meg fogja nyerni ezt a műsort, mivel abszolút megérdemli, és szerintem ez nem a műsort, hanem az embereknek az ízlését minősíti, hogy őt még nem ismerik többen. És szerintem hát szomorú, hogy el kell jönnie egy ilyen tehetségnek egy tévéműsorba ahhoz, hogy megismerjék, de hogyha neki ez egy kötelező lépés, akkor szerintem nagyon jól tette, és kívánom neki a legjobbakat a jövőre. Emellett természetesen a legjobb barátom a műsoron belül Pifu, akivel rengeteg időt tölthettünk így együtt, nyilván szobatársakként is, úgyhogy neki szurkoltam elsősorban a leginkább. És akkor tartod is mondjuk vele a kapcsolatot így a műsor után, vagy van akivel? Így van, igen, most a születésnapjára is meghívott, úgyhogy mindenképp. Akkor a jövő a zenei karrier építése 2026-ra mik a tervek? Ugye megjelenjen a dal, az már biztos, a saját dalod, meg újabb saját dalok is akár? Igen, mindenképp építeni egy olyan csapatot körém, akik megbízható emberek, sokkal okosabbak nálam sok tekintetből, ilyeneket szerintem nem lesz nehéz találni, úgyhogy így szerintem föl tudjuk húzni egymást, és egy nagyon klassz kis produkciót építeni belőlem. Tehát nem bántad meg, hogy jelentkeztél, és ott voltál ezen abszolút a megmérettetésen. Biztos, hogy hallani fogunk még rólad, meg eddig is hallottak a kecskemétek, most már országvilág akkor megismerte Bíró Csongor Vitéz nevét és személyét, igen, és hát büszkék a kecskemétek is, büszkék voltunk rád, hogy ott voltál, és hát mondhatni, képviselted a várost, és igen, szerintem mindenki nyomon követte ezt a műsort, ahogy mondott, hogy rengeteg a visszajelzés. Facebookon, Instagramon, TikTokon lehet akkor követni, hogy éppen merre jársz, hol láthatunk? Így igaz, semmit nem fogok eltitkolni, minden időben meg lesz jelentetve minden platformon. Nagyon köszönöm szépen, és még egyszer gratulálunk ehhez a teljesítményhez, és várjunk vissza, és várjuk a dalokat is. Köszönöm szépen.